Trianon 10 oka. Nyugati támogatás. A Magyarországon élő nemzetiségek sokáig Bécstől reméltek önállóságot, majd Prága, Belgrád és Bukarest felé fordultak. Az első világháború kitörése után már Párizs, London, Moszkva és Washington kegyeit keresték. Az Antant hatalmak szívesen terjesztették az általuk gyártott propagandát, mely szerint Magyarországon egy szűk nemesi réteg az uralma alá hajtotta a különböző népeket, egy évezreden át elnyomta őket, majd az egész világot belerángatta a világháborúba. Ahogyan a belépés ellen sokáig tiltakozó Tisza István miniszterelnököt is a világégés elsődleges kirobbantójaként ábrázolták. Emellett az Antant előszeretettel kötött katonai szövetséget az említett népek önálló államaival. 1915-ben Anglia, Franciaország és Oroszország Szerbiának ígérte Horvátországot, Fiumét, Bácskát és a Bánátot, amennyiben kitart a monarchia elleni fegyveres harcban. A háború elől Londonba menekült délszláv politikusok megalakították a Jugoszláv bizottságot, és kitartóan lobbiztak említett érdekeikért. 1916-ban köttetett a bukaresti szerződést, amelynek értelmében Románia belépett a háborúba az Antant oldalán, és ennek fejében neki ígérték Erdélyt, a Tiszántúlt és a Bánátot, amit már a szerbeknek is felkínáltak. Ezekben az ígéretekben sem volt nyoma a nemzetiségi viszonyok figyelembevételének. A románok és a szerbek viszont mindvégig ezt tekintették véglegesnek, ebből egy fikarcnyit sem akartak engedni. A Benes és Masaryk fémjelezte csehszlovák emigráció nem rendelkezett szerződéssel, viszont gyorsan eljutottak az Antant államok külügyminisztériumaiba és újságaihoz. A nyugat, különösen a franciák felkarolták őket, mivel egybecsengett a jövőről alkotott elképzelésük. Masaryk szerint ugyanis éppen egy erős cseh állam és az ugyancsak önállósodó szláv államok gyűrűje vethetne gátat a germanizációnak. Az Antant a jövendő csehszlovák állam vezetőinek ismerte el őket, és területi követeléseiket is elfogadta, amelyek a felvidék bekebelezésére vonatkoztak. A csehszlovákok hadifogoly nemzettársaikból és az emigránsokból hadsereget toboroztak. A háború befejezése után nem sokkal olasz hadvezetéssel meg is kezdték a bevonulást Magyarországra. A románok és a szerbek hasonlóan cselekedtek francia segítséggel, miközben az Antant a béketárgyalásról általában nekik kedvező katonai kiürítési parancsokat küldött. A nyugati hatalmak támogatása nélkül a környező népek nem tudtak volna hozzálátni az országdaraboláshoz.